Na, sziasztok! Itt vagyunk Hévízen, az Ágnes panzióban. Nyáron még sose voltunk itt, úgyhogy most meg fogom mutatni, milyen gyönyörű szép itt minden. Sokkal szebb, mint amilyet eddig láttunk. Most reggeliztünk, úgyhogy itt lehet, hogy lesz egy kis mozgás, mert az emberek jönnek-mennek az ebédlőből. Ott van szembe az uszoda. És itt sétál az öreg a hátam mögött. Mindjárt fogom majd őt is mutatni. Ez a régi épület. És itt szép zöld, meg szép növények vannak. Mivel nyáron még sose voltunk itt, ezért nagyon tetszik. Most csupa virágos minden. Meg is mutatom a felső részt. Úgyhogy ott vannak fölül a ablakok. Ott szoktunk lenni fönn a második emeleten, illetve voltunk már az elsőn is, meg a másodikon is. Szép virágos minden ablak. Úgyhogy csak itt belógnak a fák. Mindjárt hanyat vágom magam. Itt vannak az autók, nem? Jó sok autó van, de nem mutatom meg őket. Itt van a marcsiféle növényke. Mondjuk az enyém az még közel sincs ilyen. És vannak gyönyörű szép leanderek az udvaron. Nem tudom, hogy ennek van-e illata. Milyenknek nincsen sajnos, szerintem. Petra szerint van. Na, fölmegyek most ide a uszoda részhez. Megmutatom. Itt van egy ilyen kis napozó terasz. Itt van szembe az uszoda. Remélem nem süt be a nap a kameráma. Most én megyek a túloldalra, és bekukucskálunk az uszodába. Itt van a hátsó udvar, növényekkel. Most nem látom, hogy mit filmezek, mert én csak fogom a kezembe. Itt van hortenzia halmaz, bekukucskálunk. Be tudunk kukucskálni? Be tudunk, de inkább tovább megyek. Itt van egy ilyen kis nyári lakocska. Ide le lehet ülni esténként. Kis kerti kút. Kis kerti sütő. Kis aranyos. Na, bekukucskálunk a medencébe. Medence részbe. Na, vannak itt egy páran gyerekek most. Pancsiznak a gyerekek. Hát mi most csak kintről nézünk be. Ott van hátul a kis jacuzzi. Most nincs benne senki. A gyerekeknek van úszásoktatás, vagy nem tudom, mi van most itt éppen. Igen, gyerekúszás van. Na, kimegyünk innen. Na, hát ez ilyen kis asztalokkal, kerti grillező lehetőség. Hát minden van itt, ami kell. Na, megyünk vissza, megnézzük az öreg kist, hogy mit csinál. Aztán közben itt kocog a gépnek a sapkája. Itt egy szép lonc. Ez olyan hasonló színű, mint az enyém otthon. Ez a jó nagy bokrocska. Ilyen kis aranyos kis gömbfák vannak az udvaron. Nagyon szép. Úgyhogy legalábbis nekem nagyon tetszik. Na? Szia!
Itt jön apa. Lemegyünk. Hát ilyen szép. Ugye milyen aranyos. Ott, ahol nyitva van az ajtó, és ott van az ajtó előtt az a két asztal, éppen vagy a két cég takarja az oszlop az asztal. Na, az ott a mi szobánk a földszinten. Hát ennyi. Remélem nektek is tetszik, mert nekünk nagyon. Csak az a baj, hogy csak egy pár napot töltünk. Megmutatom közelről a leandert. Laci éppen azt fényképezi. Ilyen szép. Kis aranyos. Csak már potyognak a virágok. Na, ugye, hogy szép? Érzétek az illatát? Na, kokocskáljunk még egyet. Bemegyünk itt a másik oldalára az uszodának. Megmutatom itt is, hogy milyen szép a kis kultúrált, kis aranyos, ide ki lehet feküdni. Ide lehet napozni. Illetve nekem az se szabad most, de majd jövőre. Úgyhogy most ez van. Na, hát ennyi. Még egyszer megmutatom az épületet. Ott is fönn vannak muskátlik az ablakban, mindenhol a muskátlik meg a virágok, úgyhogy nagyon szép az egész. Na, sziasztok!